Üdvözlöm. Dr. Szegedi Kata. Szia! Akkor tegeződjünk. Szia, bocs, hogy így nézek ki. Semmi baj. Lányaimmal játszottam. Barbie vagyok, és életemben most először szingli. És mi van vele? Hát, nem kívánnak? Ez most komoly? Elhasználtad a kreditjeid. Mit? Mindenki rád unt. Olyan jó híred van a városban, hogy már a perverzek sem zaklatnak. Mit tudsz te adni egy értékes férfias férfinak? Lehet velem menőzni, ilyenek. Ennyi? Jó vagyok análban. Hogy mondod? Hát van olyan, hogy anál. Az anál? Az nagy baj. Drága kenyér. Mi az? Nincs jogsid, diplomád, nem tudsz főzni, nem beszélsz idegen nyelvet, nem értesz egy szakmához sem, de az anára megvan az eszed. Zászlósztályra fogtok tenni? Figyelj! Van egy képzeletbeli világ, amiben hiszed magad, és van a valóság, ahol kiöregedtél. 27 év felett a jobb sztárok is meghalnak. Te mit akarsz? Nézd meg, milyen a bőröd. Bizony. De miért? Miss Genetika. Úgy hívják ezt. Lustaság. Csak kényelem. Nézd a jó oldalát. Nem csináltak fel. Mondjuk egy faszi 1 millió alatti BMW-vel. Jaj, fúj. Tágítsuk a tyúkeszed. Figyelj, te egy felnőtt vagy a tested szerint, a személyigazolványod szerint, a törvény szerint, de a szellemi szinted szerint csak egy 16 éves. Ez a kettő üti egymást. Nem fenntartható. Fiatalnak érzem magam, de most szingli vagyok. Sose voltam az. Mindig volt valakim. Pasik, szeretők, sugárdedik. Aránytalanok az elvárásaid. Jaj, anyám, pont ugyanez! Na jó, mondd meg a tutit. Nézzük a közösségi oldalad és a Tindered. A pasinak legyen jó kocsia, de neked még jogsit sincsen. Elon Musk az etalon. Busszal sose égetnéd magad. Nyáron hideget, télen meleget akarsz, minimálbéres travel addict. Amerika a kedvenc helyed, ahol sose jártál. A srác gyúrjon, de te nem sportolsz. Tényleg arra van Amerika? Szopatsz? Én csak azt akarom, hogy szeressenek, és ezt sok pénzzel fejezzék ki. Kimondtad a lényeget. Hát, felszínes volnék? Tudod, van a világnak egy működése. Tehát nem az van, hogy én vagyok az okos, meg tudom, mi a lényeg? Szemléltetés. Jósolok neked. Tegyél lépéseket az agyadért és a testedért, mert így nem dug majd meg senki. Bocsánat. Igen. Most én se szexelek annyit 3 gyerek mellett. Na, kaparjunk össze téged. Mit választasz? Játszod tovább a magát tökéletesnek tartó plázapicsát, vagy normális leszel, és elkezded értékelni a valódi életet? Neked kell dönteni. Az első, a tűsarkú. Nem. Amiatt vagy itt. Dönts helyesen. De én nem akarok unalmas életet. Nekem figyelem kell, mert ha azt mondják, gondolja egy jó nőre... Tada! Felbaszol, ribanc, felbaszol! Mi bajod van? Szexszimbólum vagyok. Most van a legunalmasabb életed. Nincs hobbid, csak szarfilmeket és sorozatokat lesel. Koncertekre is járok. Fotózkodni, olyan zenéket hallgatsz, amiket húgyagyú 13 éves kislányoknak, meg melegeknek írtak. Na meg, költöd mások pénzét. De az nekem jár. Kell lennie más útnak. Takarodj a rendelőmből, mert menthetetlenül hülye vagy.